És Semmi baj. Gyerekek, semmi baj. nem aludtál. Élő varázs. Szóval Borbáth Péter vagyok, idegenvezető, túravezető, meseíró és hobbizenész. Hogyha még ezt az oldalamat is szeretnénk meglátni ebben a kis doksiban. Hogy jött ez az egész, meg hogy milyen kapcsolatban van egyik a másikkal. Az irodalommal egyetemista korom óta foglalkozom egyre komolyabb szinten. Az idegenvezetéssel, túravezetéssel olyan 30-31 éves koromban kezdtem el komolyabban foglalkozni. A zenélés az meg szintén így végighúzódik gyerekkoromtól kezdve, és egy esküvőre összeverbuválódott hobbizenekar az Álombrigád nevű formáció, amit most újjáélesztettünk tavaly, és rendületlenül próbálunk. A 30-as éveim elején írtam egy csomó rövid prózát, és volt egy kiadó, akinek az egyik szerkesztőjével ismertük egymást, és megkérdezte, hogy nem próbálok-e meg ebből a prózavilágból mesét rittyenteni. És pont ezzel a zenekarral, amivel most újra összeálltunk, volt már egy ilyen zajmese próbálkozásom, és ott megteremtődött egy Niru nevű zajgyűjtő figura, és ebből a Niruból alakult aztán később ez a Sündör és Niru mesevilág. De én egy ilyen felkérésre író, meseíró vagyok, és akkor még nem voltak gyerekeim. És az az igazság, hogy a második rész megírása, a Sündör és Niru második részének megírása az inkább az apaság az abból a szempontból hátráltatta a dolgot, hogy sokkal több időt kellett töltenem ott a házépítéssel, gyerekneveléssel, pénzkereséssel. De megszületett a második könyv, aztán megszületett a második gyerekem, illetve a harmadik gyerekem, és azóta is várat magára, mert ez egy trilógiaként volt elképzelve a Sündör és Niru, hogy a harmadik részt megírjam. Előbb vagy utóbb meg kell írnom, mert egy komoly cliffhangerrel fejeztem be a második részt, tehát hogy ott még kell egy harmadik rész. Elég szorosan kapcsolódik hozzá. A második részben elég jó, pontosan kimutatható egy-egy tájnak a megjelenése. Tehát van például Amerikában van ez a vörös homokkő sivatagrendszer, a Canyonlands, aminek egyébként ugyanúgy ilyen vörös homokkő van jellemzően a Grand Canyonnál is. És a leírásokban megjelenik egy hasonló a zöldelő kanyonok földjében például, vagy amikor ilyen vulkánokat másznak ott meg, vagy ilyen vulkánok közelében mozognak a sündörék, akkor előjön ez a mexikói Pico de Orizaba és hasonló vulkánság, vagy vulkánok együttese. Vagy a Pörkeföldnél megjelenik részben India, tehát az egy ilyen indiai sokaság, de hát ez nem lehet egy az egyben megfeleltetni, csak én azért tudom, hogy onnan ihletődött ezeknek a tájaknak a megmozdulása, de ezek a tájak azért utána átkerültek valahogy a fantázia vetületébe is, tehát hogy nem geológiailag pontos leírása a Pico de Orizaba vulkánnak, például a Pörkeföldi vulkán. Jó eséllyel mind a kettő vagyok. Tehát ez egy kettős figura, tehát a Sündör ugye az aki állandóan tervez, megy előre, egy kicsit idegesítően is egy mániákus figura. A Niru meg félénkebb, szemlélődőbb, kontemplatívabb, és én azt vettem észre, hogy régebben inkább a Niru-ságom volt erős, mostanában pedig a sündörségem dominál. Hát nem tudom, ezek a kerítés átmászások valószínűleg érdekeltek már egész kicsi koromban is, tehát akkor is volt bennem lehet ezt mondani ilyen vakmerőségnek is, lehet halandvágynak is,
érdekeltek az új kihívások. Én ez jellemző, hogy szeretek egyrészt új dologba belevágni, másrészt olyan területekre elmerészkedni, ami nem feltétlenül fér bele a divatosan mondott komfortzónába, de hát ez a komfortzóna is olyan, hogy kinek mi a komfortzóna. Ehhez sok minden kellhet. Biztos, hogy van benne egy ilyen magamutogatási készség is, tehát hogy amire azt lehet mondani, hogy egy elképzeltség, vagy önbizalom, egy ilyen túlzott önbizalom. De azért ez szerintem csak a kezdő lökethez működhet. Mert egy idő múlva az ember azért kap visszajelzéseket, és akkor elbizonytalanodik, vagy hogyha nem tud tanulni a visszajelzésekből, az is problémás. Szerintem van olyan ember, akinek a túléléshez szükséges ahhoz, hogy megmutassa magát. Én egy kicsit ezek közé tartozom, hogy nem is a megmutatás, hanem hogy az ezzel való foglalkozás az valami túlélési stratégia. Nem azért, mint hogyha bármi fenyegetne, vagy mint hogyha annyira depressziós, vízalányomott lény lennék, hanem valahogy ezt érzem. Hát, hogy ezt így nagyon nehéz megfogalmazni máshonnan. És azok az emberek, akik pedig ezzel nem annyira tudnak mit tenni, vagy elnyomják magukban, sok esetben azért nyomják el, mert tartanak attól, hogy mi történik, hogyha kinyitják magukat, vagy tartanak a visszautasítástól, a kudarctól. Holott egy jó kudarc az baromira fel tudja pörgetni az ember, csak ezek megint ilyen alkati kérdések. Ez egy nagyon jó kérdés, és nem biztos, hogy tudok rá válaszolni. Az íráson keresztül nem szeretnék semmit sem elmondani. Az írás az vagy működik, vagy nem működik. A zenélés az megint csak ott sincs egy ilyen nagyon erőteljes üzenet, amit én át szeretnék adni, főleg azért, mert ez inkább ilyen hobbi zenélés, hogy csak ez az érezzük jól magunkat, és csináljunk olyat, amiben jól érezzük magunkat. Ez benne van, igen, hogy pont amikor összeállt újra az Álombrigád, az részben abból fakadt, hogy ugye Boros Gábor rám írt, hogy figyelj, miért nem csináljuk már ezt meg? És akkor én akkor voltam úgy, hogy már a betegségemnek abban a szakaszában voltam, hogy már éreztem, hogy működnek a gyógyszerek, és hogy én akkor most élni fogok. És akkor, hogy Stilán, miért nem csináljuk megint az Álombrigádot? Ez miért te csinálnánk? Tehát, hogy nagyjából ez az üzenet az Álombrigád mögött. A világjárás, vagy utazás, idegenvezetés, tudavezetés mögött ott van egy ilyen pedagógiai szándék, tehát mondjuk amikor ilyen portugál nyelv területekre megyünk, akkor ez a portugál kultúra, a háttér megmozdul. Én nagyon szeretem ezt a közeget, sokat is olvasok róla. Vagy most az Amerikai Egyesült Államokban is többször viszek túrát, és hát eléggé rákaptam az amerikai nagyregényekre a 20. század első feléből elsősorban. És akkor ezek így mennek, tehát hogy ott van egy ilyen átadási vágy, de ott sem az van, hogy egyetlen nagy üzenetet szeretnék átadni, hanem nem tudom én, ilyen történelmi összefüggéseket, kulturális összecsendüléseket, ilyeneket nagyon jó átadni, és az egy nagyon jó érzés, amikor van egy csapat, aki megért ebből valamit, vagy vannak akik visszatérő vendégek, voltak velem itt, meg ott, meg amott, és akkor már nekik vissza lehet csatolni, hogy emlékeztek, amikor láttátok ott a, nem tudom, Madeirán, és amikor ott erről beszélgettünk, és hogy na az itt is megjelenik São Tomén itt Közép-Afrikában. Szóval van egy ilyen összefüggés, megmutatás vágy, de az meg nem annyira belőlem fakad, hanem inkább abból fakad, hogy engem ezek nagyon érdekelnek, és ezeket szeretem átadni. Egy kötetnek az megírása, ami verses kötet,
írtam verset már, hát szerintem vagy 20 éve írok verseket, de sosem írtam annyit, hogy egy kötetté álljon össze. És az elmúlt bő másfél évben egyre intenzívebb lett a vershez való viszony. Sokkal nehezebben írok verset, mint prózát. Nem is tudom, hogy miért írok verset, de ez most ez megint egy ilyen kerítés átmászás, hogy most nekem valamiért ezzel kell bibelődnöm. Másfél évvel ezelőtt diagnosztizáltak nálam leukémiát, ez egy krónikus mieloid leukémia, aminek az az érdekessége, hogy ha 15 évvel ezelőtt kapom ezt a diagnózist, akkor most arról beszélhetnénk, hogy még másfél éven van, vagy 2. Tehát, hogy ez egy elég erős kombó. Ma már ennek szerencsére van olyan gyógyszere, ami úgy működik, hogy minden nap beveszek egy szám gyógyszert, és élek. És ez tök jó. Amiért ezt így a nyilvános térbe kinyomtam, talán nagyon kevés értelmét látom már a közösségi médiának, de ez az egyik értelme talán, hogy eljusson olyan emberekhez, akik esetleg tapasztalnak magukon bizonyos tüneteket, de nem foglalkoznak vele. Én is tudom magamról, tehát hogy én is ez az alkat vagyok, pörgök ezerrel, megyek előre, hát lefogytam egy pár kilót, persze, mert biztos abba hagytam a kenyérzabálást, meg nem iszom annyi sört, tuti ezért van. A fene se gondolta volna, hogy ez a pár hónap alatt leadott 5-6 kiló az amiatt van, mert már itt ez a fehérvérűség vagy leukémia már kezdi átvenni az uralmat. És aztán végül elmentem az orvoshoz. Az is érdekes volt, hogy a végső löketet az adta meg, hogy olyan emberek kérdeztek rá arra, hogy de jól vagy, biztosan jól vagy. Csúnyán volt, hogy te szarul nézel ki. És ugye az ember nem szívesen szembesül azzal, hogy szarul néz ki. De aztán becsípődött egy-két mondat, és akkor másfél évvel ezelőtt szeptemberben elmentem a körzeti orvoshoz, elmentünk egy vérvételre, és ahogy levették a véremet, 2 óra múlva már telefonáltak, hogy itt nagy a gáz, és irány a hematológia hétfőn. És hát ez életmentő volt az én esetemben. Úgyhogy az, amit mondtam, hogy másfél éve írok újra verseket, az azért ehhez kapcsolódik. Tehát, hogy akkor ezzel elkezdtem, valahogy ezt a formát találtam, hogy én akkor ezt a leukémia tapasztalatot versben próbálom megfogni. Nyilván ez nem egy betegségkötet lesz, hanem inkább ilyen fénykereső kötet a továbbiakban is. A Fényfesztivál az egy nagyon érdekes jelenség. Én egyre jobban megszerettem, látom, hogy az elején is szimpatizáltam veled, de most egyre inkább olyan találkozásokat idéz elő, ami miatt érdemes mondjuk egy ilyen faluban lakni, mint Szada, vagy nagy községben. Szada. És azt éreztem, hogy igen, hogy ez egy ilyen működő közösség. Ezt nagyon ritkán érzi az ember egy ilyen 2026-os kvázi faluban, ami részben alvóváros, részben egy ilyen falu maradvány. Tehát, hogy itt nehezen állsz szóba akár a szomszédoddal is, mert annyira az van, hogy így menni kell, ide kell menni, oda kell menni, ezt kell csinálni, és ez a Fényfesztivál szerintem erre ad teret, hogy egy kicsit úgy egymással tudjunk bíbelődni, kb. Úgy, mint hogy 100 évvel ezelőtt lennénk, csak modern eszközökkel. Nekem ez jön le a Fényfesztiválról, és tökre örülök, hogy van Szadán ilyen